Ma hoztam nektek egy Temus érdekességet. Temuról rendeltem egy Tuya intelligens riasztókészüléket. Mit tartalmaz a doboz? Tartalmazza a dobozt, tartalmazza a mozgásérzékelő szenzort, tartalmazza az ajtó vagy ablaknyitás érzékelő szenzort, tartalmaz egy szirénát, 120 decibeles hangerő, amit tud a sziréna, 2 darab ilyen kis távirányítót, wireless-est, és 2 darab RFID is kis kulcstartót. Ez mellett tartalmaz még kábeleket. Mivel én már felszereltem és tesztelem egy ideje ezt az eszközt, így az eszközt nem fogjuk megtalálni benne, de egy használati utasítás, további gyártói ajánlások, hozzávaló kódok, a bekötéshez szükséges vezetékes rendszerre ellenállás és kábel, hogyha vezetékes mozgásérzékelőt használ az ember. Csomagtartalma még ugye a tipli csavar, amit megszokhattunk már, meg ugye egy USB-s kábel, ami tölti a riasztókészüléket, mert ebben van egy akkumulátor is. Nos, ezt hozzá lehet kapcsolni a Google Home-hoz és az Alexa-hoz is. Tehát mint iOS, mint androidos rendszeren működik a dolog. 4G-s SIM-kártya helyezhető a készülékbe, ami hogyha távolról tudod élesíteni, távolról tudod leállítani a rendszert, illetve riasztásokat küld zónák megnevezésével, hogy mi történik. Van egy wifi-s elérhetőség benne, működik. És ugye, ha már ilyen szépen bemutattuk a dolgot, akkor a videó felvételének pillanatában az ára ennek 20.209 forint. Nagyon nagy előnye ennek a dolognak, hogy nagyon egyszerű a telepítés. Mikor felszereli az ember, akkor nemes egyszerűséggel be kell kapcsolni csak az érzékelőn is egy kis kapcsolót. Elemet tartalmaz a set, azaz akkumulátort. 2 darab 3-ás akkumulátorral működik mind a mozgásérzékelő szenzor, mind az ajtónyitás érzékelő szenzor. Van rajta egy kis kapcsoló, elbillented, párosítod a készülékkel, megadod neki az általad használni kívánt számsort, és működik. De hogy néz ez ki a valóságban? Én beüzemeltem már a dolgot, működik is, nagyon jól, hogy lássátok ti is a dolgot. Egyszer leriasztjuk szépen a lakást. Hangjelzést követően 30 másodpercünk van elhagyni a lakást, bezárni az ajtót. Egyébként neki áll riasztani. Megvárjuk ezt a 30 másodpercet, és akkor utána leoldjuk a riasztót. Mind a mozgásérzékelő, mind az ajtónyitás érzékelő szenzorja rendkívülien érzékeny. Ha jól föl van szerelve, jó helyre van beállítva, tökéletesen működik. Mivel abba hagyta a visszaszámolást, így a rendszer már éles, küldheti a riasztást. Most kapcsoljuk ki. És innentől kezdve nincs tovább riasztás. De ezt nézzük meg az életben, hogy néz ki. Gyertek velem, megnézzük. Van egy ajtónyitás érzékelőnk. Mint lehet látni, a kis piros LED világít, amikor fönt a mozgásérzékelő a legkisebb mozgásra is reagál. És itt láthatjuk a készüléket, hogyha lesz fókuszunk.
Szuper. Ismételten zárjuk le a rendszert. System armed. Alul lehet látni a kis piros csíkot, mely 30 másodperc elteltével eltűnik. System disarmed. És innentől kezdve a rendszer már megint inaktív. Van egy kezelőfelülete, van egy pánikriasztás, az RFID-vel tudod élesíteni, illetve kioldani a rendszert. Ha meg lesz a fókusz, jó lesz. Van nekünk egy óránk. Nekem jelenleg nincs bent SIM-kártya. A teszt idejére kivettük belőle. De lehet látni, egy térerő meg a Wi-Fi jel ott van. Na, fókuszálj be, légy szíves. Mozgásérzékelő szintúgy működik. Ezt a terméket a Teónak az oldaláról tudjátok megvásárolni. Jelen helyzetben az A kivitelbe vásároltam meg. Tökéletesen működik, nincs vele problémám. A B kivitel annyiban változik, hogy 2 mozgásérzékelőt kapsz, illetve 2 darab ajtó vagy ablakérzékelőt, ilyen nyitásérzékelőt. Van egy C, ahol már megint változik a dolog, ott 2 mozgásérzékelő és 4 ajtó-ablak érzékelő csatlakoz, vagy tartalmaz a doboz. Illetve van a D kivitel, ott már van egy külön pánik gomb, ami odarakható bárhova, nem csak fönt az SOS feliratos pirosan világító a készüléken. Ott 3 darab mozgásérzékelőt kapsz, és kapsz hozzá 6 darab ajtó-ablak érzékelőt. Ez szerintem bármilyen családi háznak az úgynevezett védelmét ellátja. Láthattátok, így fog megérkezni a doboz, nincs ezzel probléma. Következő piktogramokat fogod látni. Van egy wireless-es piktogramod, egy videós piktogramod, egy harang, egy akkumulátor, egy mikrofon, és ugye a távoli eléréshez, hogy milyen zónákat ismer a készülék. És hogy ne menjünk el szó nélkül egy másik Temus termék mellett sem, akkor megragadom a lehetőséget, hogy ez egy videós ajtó vagy kaputelefon, nevezzük másképp. A doboz ilyen egyszerű, ennek is a telepítése nagyon egyszerű volt. A doboz tartalmazta az 1 darab ajtócsengőt, saját akkumulátorral beépítve, USB-C-ről tudott tölteni a felfogatásához szükséges panelt, illetve a rögzítéséhez szükséges csavart. Tartalmazza magát a videós kijelzőt, annak a felfogatásához szükséges 1 darab konzolt, mind a kettőhöz van 2 öntapadós, 2 oldalú öntapadós matrica, amit tökéletesen teszi a dolgát. Nézzük meg ezt a készüléket is közelebbről. Maga a készülék az rá van kötve nekem egy adapterre. Kapcsoljuk le. Habár most nem fogunk képet látni, mert nem csiringel. Elment a fókuszom nyaralni. Mindjárt nyomunk egy nyitást. Ő lesz az egyik fele, ami kint van. Állítható a dolog, és
ő is nagyon szépen teszi a dolgát. Képet, hangot közvetít, ha szükséges memóriakártyára is tud rögzíteni. Nemes egyszerűséggel bekapcsoljuk. Most a kinti hangot lehet hallani, hogyha lenne kint valami. Megszakítottuk a hívást, elmegy aludni. Őnek is, és a kültéri egységnek is van saját akkumulátora. Ez nagyon egyszerűen van telepítve. Bocsássatok meg nekem, csak 4 darab csavar. És viheted ahova szeretnéd. Ahogy rakjuk vissza a helyére. Kis piros LED jelzi azt, hogy üzemkész a dolog. Esztétikus dobozt alkotott meg a kínai gyártó. Nem gondolnám, hogy szükség van rá, kemény fedeles doboz, tényleg masszív. Amit tartalmaz a csomag, ugye a készüléken kívül a leírása. Mi mit jelent? Ez, ha jól sejtem, van kínai és angol nyelven. Illetve egy gyártói javaslat, hogy mit ne csinálj, hogy csináld. A két csomagolás és az ehhez kapott típus csavar szokásosan. Hangra, képre nagyon szépen dolgozik, érzékeny. Az akkumulátor a áramszünet esetén egy 2-3 órát simán kibír, teszteltük, nincs vele probléma. Úgy gondolom, hogy ez a termék is megérte az árát, már is megnézem nektek, hogy ez a termék jelen helyzetben, a videó felvételének pillanatában mibe kerül. Hogyha esetleg szeretnétek, 13.551 forintba kerül. Nem szükséges hozzá wifi kapcsolat, ugye intelligens videókaputelefonnak mondja 10,92 cm-es képernyővel, infravörös éjjellátó ledek vannak a kamerában, tényleg nagyon szép képet készít este. Én kipróbáltam. Elméletileg működik az, hogy raksz bele microSD kártyát és rögzítés a képet. A csengő hangot lehet rajta változtatni igény szerint. A Temu-nak az oldalán elérhető. Mind a két termékről lesz link a leírásban. Én ajánlani tudom a kétféle terméket. Megbízható, stabil, nem kell tőle megijedni, hogy kínai. Nagyon sok termékünk van, ami